Szia, Mudra Móni vagyok, és ez itt a Jojo Arctorna. Ebben a videóban egy nagyon egyszerű toka gyakorlatot mutatok neked. A nyelvet fogjuk a szájpadláshoz feltolni. A nyelvet a szájpadlás kupolájának a fog felüli részéhez kellene tolnod. Tehát nem hátra a garathoz, hanem egy picit előre, de nem is közvetlenül a fog mögé. Tehát föltolom a nyelvem erősen, és amint feltolom, fönt feszesen megtartom, a toka területén az izom meg fog feszülni. Tehát feltolom, megtartom, majd lazítok. Nézd meg, hogyha ellazult állapotban megnyomkodott picit milyen az izom, és amikor feltolod a nyelved, akkor milyen. Ha picit megfeszül, az már jó, az biztos, hogy feszül akkor. Told fel a nyelved a szájpadláshoz, a nyelvhátat. Kemény a toka területén az izom, gyerünk, fölfelé tolunk, 2, 1. Picit följebb még, 2. Megtartom fönt, feszesen, keményen, gyerünk még, fókuszálj, és laza. Egy picit pihentetünk. Figyelj, nyomd fel a nyelved a szájpadláshoz. Kemény a toka területén, feszesen tartjuk, fönt, tolunk följebb, 1. Följebb, 2. Most még egyel följebb, 3. És laza. Újabb pihenő, majd jön egy harmadik kör. Megint csak a nyelv, föl a szájpadláshoz. Nyomd fel, tartsd meg. Megyünk följebb, told följebb. 1. 2. Még egy pici van, még egy picit följebb. 3. Állkapocs nem feszül, csak a toka területén dolgozik az izom. Tartsd, és laza. Oké. Egy picit az állkapoccsal lazítunk. Ezt a gyakorlatot bárhol, bármikor, bármennyiszer végezheted, szuper hatékony.